Sziasztok! Rajzoljunk együtt karácsonyi zoknit! A lap tetejére hullámos vonalakból rajzoljunk egy téglalapot. Így. Majd ennek az aljára rajzoljuk meg a zoknit. Húzhatunk egy ívelt vonalat a sarkához, és ide az elejére is. Áthúzom őket kis vonalakkal, de díszíthetitek kedvetek szerint. Ha elkészültetek, színezzétek ki! Készen is vagyunk, remélem tetszett, és legközelebb is velem tartotok. Sziasztok!